De nem hagytam magam. Kérem szépen, induljunk akkor, jó? Mert nagyon nehéz lesz, a hosszú út lesz még előttünk, az eső nem fog esni, elintéztem. És akkor kezdjük a végén. Ugyanis tudnotok kell azt, hogy bár én nem értek hozzá, annyit azért tanultam valamikor nagyon régen, éppen meséltem itt valakinek, hogy amikor a mesterem engem letolt, azt mondta, hogy nem te vagy a hibás fiam, hanem aki fölvett. Tehát most is azt mondom, hogy annak idején az volt a hibás, aki engem fölvett még szakácstanulónak. De én úgy tudtam, hogy a só az azért kell a leves, illetve az ételben, mert az hozza ki a fűszerek ízét. És ha nincs elég, köszönöm szépen, és ha nincsen elég só az ételben, akkor lappang a többi fűszer. De így aztán olyan átlagos étel maradt, mind a mellett, hogy én megint csak fejet hajtok a Emőd és a főzőcsapatok előtt, mert rendkívüli jó volt a verseny. Gyerekek! Strambor mondta az előbb, hogy kiesett annak, én nem estem ki, mint énekes, úgy tudom csak így elmondani, mert ezt én belülről érzem, én még egyszer köszönöm nektek, még majd Laci egy pár szót el fog mondani a versenyről. Először én is szeretettel köszöntök mindenkit a Magyar Nemzeti Gasztronómiai Szövetség Észak-Bükki régió nevében. Szeretnék elmondani egy pár dolgot, legelőször az is, hogy tényleg nagyon szépek voltak az ételek. Szószoros értelmében szépek voltak. Odafigyeltek az emberek, igényesen tálalták. Némelyik, először a szemmel étkezünk. Ha a szem meglátja, akkor megkívánjuk, beindul a nagyokat nyelünk, nyálcsorgás, tehát már étkezésre készen az étel. Majdnem minden étel tekintetében így történt a dolog. Odafigyeltek az emberek arra, hogy nem volt teljesen zsíros az étel. Magyarul nem a zsírt kellett megkóstolnunk, hanem a szaftot. A tavalyihoz képest 90% javulás történt. Többen vagyunk, 127 féle ételt kóstoltunk végig. Most pedig szeretnék egy vastapsot kérni Porászki András barátomnak, aki nélkül ez nem jött volna létre. Köszönjük, András! Megmondom őszintén, olyan szépek vagytok, drukkoltam nektek, hogy nyerjetek valamit. Nem tudtam, hogy ti nyertek, csak drukkoltam nektek. Mindjárt várjál. Tudod ki... Az lehet, hogy én egy zsíros kenyeret is el tudok rontani, de azért hadd kérdezzem már meg, mert a zsűri azt mondta itt, hogy a sóval óvatosan. Szeretjük mi a sót? Igen! Igen! Ki szereti a sót? Ki szereti az aftosat? Na, nem hallom. Na, még több, még jobban. Nem jött össze. Pedig én azt mondom, hogy ez a műsorhoz só kell, zaft kell, lehet, hogy az ételhez nem, de a műsorhoz igen. Na, akkor gyerek... Hát ezt is én adom át, olyan valakinek adom át, aki szponzorálta is a rendezvényt, mégpedig borral szponzorálta. Én azt hiszem, hogy egy ilyen rendezvény bor nélkül olyan félsiker lett volna, hogy Farkas István, aki palackozott borral, szponzorálta a rendezvényt. Köszönjük meg neki! A sikításokat hallgatom mindig, hogy hol vannak a sikítások. Emőd főzőmestere címet a Tápió Bicskei barátainak köre nyerte. Egy zsíros kenyeret vagy egy szalonát megsütni, azt hiszem, ahhoz nem kell mesterszakácsnak lenni, de azért egy ilyen rendezvényt megnyerni, ahhoz komoly szaktudás kell. Gratulálok! Gratulálunk neked. Hát most már megnyugodtam. Csak összejött. Ennyi díjat rám halmozni. És akkor most jön ennek a főzővel. És tehát bográcsos ételt is készítettek
Gratulálunk, jó munkát! Szépen köszönöm, hogy eljöttek. Reggel, mikor ide kiálltam, és elmondtam, hogy mi szükséges egy 1000 fős rendezvényhez, bíztam benne, hogy minden összejön. Először is szeretném megköszönni még egyszer, hogy eljöttek. Ha jól érezték magukat, akkor kérem, hogy országon belül és országon kívül vigyék hírét ennek a rendezvénynek. Ha valakinek valami problémája van, az Robival beszélje meg. Ott áll Robi, Robival beszélje meg. Mi azért megértőek vagyunk, ilyen ajándékot adjunk, mert a szerényre azért gondoltam, mert én úgy gondolom, hogy azért a versenyzők többsége nem elégedett a zsűrivel, bízom benne, hogy nem elégedett, mert a zsűrinek az a dolga, hogy ne legyenek elégedettek vele, legalábbis a nagy többségnek. Itt ellent akart nekem mondani, pedig biztos vagyok benne, hogy nincs igaza. Köszönjük szépen a zsűrinek is, köszönjük szépen a versenyzőknek, és kérem, hogy jövőre is jöjjenek el. Várj, egy picit még várj. Akarok jön a Gulyás Fesztivál egyébként nekem a 47-es csapat kiaz. Én kóstoltam a borát. Köszönjük szépen, hagyjuk köszönöm mindenki eljöttek, és akkor